magyarság jászál a szomorúságára. A hagyományokhoz hűen a Vörös Márti Társaság tagjai dalokkal és versekkel emlékeztek a magyar nemzet gyásznapján október 6-án az 1848-49-es forradalom és szabadságharc leverése után Aradon kivégzett 13 vértanúra, valamint az aznap Pesten kivégzett gróf Batthyány Lajosra, Magyarország első független felelős kormányának miniszterelnökére. A Vörösmarty Társaság költői, írói emlékeznek meg, természetesen saját verseikkel, de hát én nekem eszembe jutnak azoknak az elmúlt évtizedeknek a rendezvényei 1979 óta, amit volt a városban a legendás látókör kezdeményezésével, és hát aztán hála jó Istennek azóta minden október 6-án a mi kis közösségünk megemlékezik az aradi vértanúkról. A társaság tagjai műveikkel tettek hitet a múlt megőrzésének, az emlékek megidézésének missziója mellett, mindezt figyelemfelhívásként, hogy méltósággal emlékeztessenek arra a múltra, amelynek rögzülnie kell minden magát magyarnak valló honfitársunkba. Örömet is jelent az embernek az, hogy nem felejtünk. Tehát egyúttal keserűség is van benne, mert hogyha az ember kilép az utcára, akkor azért jó részt azzal szembesül, hogy dehogy nem felejtünk. Nekünk ezért nagy felelősség ez, hogy itt minden október 6-án megemlékezünk és emlékeztetünk. A bensőséges hangulatú estén a társaság író és költő tagjai mellett a székesfehérváriak is megtisztelték Arad emlékét.